Sziasztok! Nagyon rég csináltam videót, talán ez lesz az első az új évben. Hát, mint látjátok, kiürítettem ezt a szobát, mert ez lesz a következő lépés a lakásfelújításával kapcsolatban. Hát villanyszerelés lesz elsőre. Így néz ki, ezt kibontottam egy kicsit, mert itt tehát be lesz vésve. Mondta a villanyszerelő srác, hogy nem akarja nagyon bevésni, nem muszáj, úgyhogy ott ennyit tudtunk meg spórolni. Viszont itt majd be kell vésnie végig. A másik oldalon szintén ki lehetett bontani egy szakaszt, ott le tudják vezetni a villanyt ide. De egyébként nem akarom felszedni a padlót, hanem muszáj. Úgyhogy itt a padló mellett elvezetve, és akkor majd szegély rész mögött el fog férni a vezeték. Középre szeretnék egy konnektort, mert ezt lehet, az külső fal. Itt is végig van vezetve. Itt látszik a régi vezeték, ez itt volt valahol is elvezetve. Úgyhogy ez most is így lesz, egészen idáig. De nem oda akarok konnektort, hanem egy kicsit kígyebb, mert itt egy kicsit olyan, mint hogyha vékonyabb lenne a fal, máshogy kopog. És hát erre az oldalra is szintén, hogy itt hogy fogják elvezetni, azt nem tudom, lehet, hogy ott fölül el kell oldani le, levésni, nem tudom, vagy körbe, de ez nagyon hosszú. Nem tudom, ezt majd megoldják. Arra az oldalra is lesz egy konnektor, csillárkapcsoló, ennyi. Nem sok munka, meg kell csinálni. Attól félek viszont, hogy itt kívül ki kell bontani majd, ahol itt be lett vezetve. Mert csak úgy tudják megoldani, hát akkor majd visszajavítjuk, jobb ilyen. A másik probléma meg az, hogy az ajtókat ugye olyan szarul sikerült, vagy rosszul sikerült betenni. Nem lehet becsukni. Tehát itt fölül el van teljesen, alul meg hozzáért. Tehát azt kell csinálni, hogy az alsó oldalt ott beljebb kell rakni, másik oldalon meg kijebb, tehát fordítva van. Meg alul nem ér össze. Fölül meg összeér. Hát nem vannak ilyen apró hibák. Van egy srác, aki ezt meg fogja tudni csinálni. Csak most nagyon nehezen érnek rá az emberek, meg ez a baj, ez kis meló nehezen jön ki rá. Meg kell oldani valahogy. Illetve még azon gondolkoztam, mert ezt írjátok meg kommentbe, hogy itt mivel lakva ismerszik meg a lakás, igen, hogy valószínűleg ki lesz bontva ez itt mégiscsak, mert jobb ez itt bemenni a konyhába, mint hogy körbe mászkáljunk ezen keresztül. Hát igen, itt vannak még hiba, apró javítások. Ezt már mutattam múltkor, hogy ott a szem sikerült letapétázni, ott még piros, ott neki kell egy csík tapéta, és akkor kitaláltam azt, hogy mondta a srác, hogy aki az ajtót csinálja, hogy ide egy itongot kéne beépíteni. Egy 5 centiset, és akkor rá egy ugyanilyen parkettát, mint ez, vagy a parkpadlóból maradt, hogyha azt rátenni, és akkor szép lesz. És majd ez is meg lesz oldva, és hát, hogy itt az a kérdés, itt van a csillár, ez is föl lesz fúrva, jönnek a villanyszerelők, és akkor az ki lesz pontva egyszer, még nem most, majd egyszer. Ez pedig a konyhával csillár ide, ennek a helyébe. Úgyhogy vannak tervek, alakul, mindig próbálok haladni. Na, szóval az a kérdés, hogy írjátok meg kommentbe, és hozzászólásba, hogy akkor ezt akkor befalasztassam, vagy ne, mert igazából, ha ki van vágva, akkor lehet, hogy így kéne hagyni, de lehet, hogy egy átadóablak, vagy egy mit tudom, üvegtégla, vagy nem tudom, tehát valami fény menjen ide-oda, meg lehet oldani ezt mindenféle módokon. Úgyhogy ezzel várom a válaszatokat, hát ha valami jó ötletet adok, egyelőre így marad. Úgyhogy most a villanyszerelés lesz megcsinálva, először utána az ajtók, és akkor utána jön a villanyszerelés után, ez megint csak tapétázva lesz. Bárki bármit is mond, hogy fessem át, azért ez nem annyira akarom át festeni, majd inkább gyorsan felrakunk egy tapétát az öcsémmel, meg a párjával, és
segítenek, megcsináljuk gyorsan. Lila, meg tényleg szürke, meg koszos, meg nem tudom micsoda, úgyhogy ez majd tapétázva lesz. Na, úgyhogy ennyi egyelőre, ha valami elkészült, akkor majd megint új videó, és hát egyszer csak kész lesz. Hiába csak egy panellakás, mindig van mit csinálni egy kertes házban, jóval több mindent kell, meg egy nagy házon, de hát itt is van, egyszer kész lesz. Aztán majd meglátjuk, hogy mi lesz. Jó van, sziasztok!